Az előző videó óta több érdekes dolog is történt. És szerencsére ezek közül az egyik a kútfúrás. Azt ígérte a kútfúró, hogy nem fognak váratlanul érkezni, hanem egy héttel előtte szólnak majd. Ehhez képest kevesebb mint egy nappal, egészen pontosan 20 órával az érkezésük előtt jelentették be, hogy másnap reggel szükségük lesz 10 000 liter vízre. Ugyanis ugyanúgy, ahogy gyémántot csak gyémánttal lehet vágni, kutat csak vízzel lehet fúrni. A másik érdekes dolog, ami nagyjából egy héttel a kútfúrás előtt történt, hogy végre lehetőségünk volt éles körülmények között is kipróbálni a tifont. Ugyanis olyan ismerősök, akiknél már évek, sőt évtizedek óta működik egy nagyon hasonló öntözőrendszer, felajánlották, hogy mivel szeretnék még az első kaszálás előtt egyszer meglocsolni a herét, vagyis a lucernát, vigyük el hozzájuk a tifont, és ezt használják inkább a sajátjuk helyett, hogy kiderüljön, minden megfelelően működik-e rajta. És a rövid válasz, működik, de azért van néhány apróság. Először ezeket fogjuk most átvenni. Ez a lánc például túl laza, ezért néha átugrik egy fogat a fogaskeréken. Ideiglenesen egy faággal feszítettük meg, de majd felszerelünk ide egy spanoló görgőt. Ilyen is történt a próba során, szerencsére időben észrevettük, így nem lett komolyabb probléma. A tapasztaltabb locsolósok szerint ezt a kereket előrébb kellene valahogy hozni, legalább 1 méterrel. Akkor nem tudna ilyen történni, ezt is lehet, hogy majd megpróbáljuk, de a próba során csak egyszerűen rákötöttünk 2 traktorsúlyt a 2 oldalára, azután működött. Valamint a nagy láncnál, ami az egész dobot hajtja, vannak ilyen csavarok. Ezek arra szolgálnak, hogy a láncot meg lehessen feszíteni, vagy lazítani ott, ahol éppen nincs fogaskerék, mivel csak bizonyos részeken van. Ezzel tudjuk elkerülni, hogy a lánc rámásszon a fogakra. Ezeket a csavarokat is kicseréltük közben, mivel kopott a végük, ezért nem lehetett rendesen beállítani őket. Az aggregátor teljesen üzemképes, csak az egyik gumit kell majd kicserélni. Ugyanakkor eddig már legalább 3-an kérdezték, hogy mi lesz, ha ott kintlocsolás közben elszakad az égszíj, és nem vesszük észre. Azelőtt őszintén szólva nem gondoltam ezt annyira égető problémának, mivel a traktorokon nagyon ritkán van probléma a szíjjal. De abban igazuk van, hogy itt más a helyzet, ugyanis a traktornál rögtön kigyullad a töltésjelző lámpa. Itt is kigyullad, csak nem biztos, hogy pont lesz ott valaki, hogy lássa. Nyilván gondoltak erre a mérnökök is annak idején, és a legegyszerűbb módszerrel próbálták megoldani. Vagyis 2 égszíjat raktak rá. Mindkettő egyszerre csak nem szakad el, addig pedig egyel is működik, amíg valaki észre nem veszi, hogy baj van. Ennek valóban elég kicsi az esélye, de előfordulhat az,
hogy az egyik leesik, vagy elszakad, és a másik alá bújik, így az is leesik. Ez pedig egy légfűtéses motornál egyenlő a halálos ítélettel. Végül nem hagyott nyugodni a dolog, ezért arra gondoltam, csak kéne valamit kezdeni a helyzettel. Így született meg ez a rögtönzött riasztórendszer. Egy ilyen kihúzós kapcsoló, egy Samara fényszóró relé, egy Index relé, valamint egy Citroen sziréna kombinációjából. Szóval ha kigyullad a töltésjelző lámpa, akkor a Samara reléje ezen az Index relén keresztül bekapcsolja a szirénát. De csak akkor, ha a kapcsoló ki van húzva. A szomszédoktól, akik esetleg ezt most nézik, szeretnék előre elnézést kérni, ők valószínűleg nem most fogják először hallani a hangját. Most pedig térjünk rá a kútfúrásra. Összesen 3 napot vett igénybe, és egy 4 fős csapat végezte. Lássuk, hogyan zajlott. Aznap délután, nagyjából 12 órával a fúrás megkezdése előtt elvégeztük a szükséges geológiai és szeizmológiai méréseket ezzel a hosszú mérőszalaggal. És utána kijelöltük a kút helyét. Ez nagyon fontos döntés, mivel végleges. Ez mostantól itt lesz, nem lehet mozgatni. Másnap reggel kivonultunk a helyszínre a mesterekkel és a vízzel együtt. Mivel a fúrótorony is árammal működik, ők is agregátorra dolgoztak, csak az övék egy kicsit nagyobb és modernebb, mint a miénk. Az első lépés, miután lehelyezték a tornyot a megfelelő helyre, hogy kézzel ástak egy nagy gödröt, egy kb. 2 köbmétereset a víznek. A fúrás ugyanis úgy zajlik, hogy egy nagy pumpa innen a gödörből szívja a vizet, és nyomja le a fúrófejen keresztül a kútba. Ez mossa ki a földet, utána visszaáramlik a fej mellett a gödörbe, és így körbe-körbe. Csak közben néha pótolni, illetve cserélni is kell a vizet. Ezzel a nagy fúrófejjel kezdték. 125 mm lesz a kút átmérője 70 méteres mélységig, onnantól lefelé pedig egy mérettel kisebb. Öt méter hosszú acélcsövekkel dolgoztak, amikor egy leért, akkor hozzáraktak egy újabbat. Egészen addig, amíg el nem érték a kívánt mélységet.
Volt egy kőréteg 40 méternél, illetve egy 60-nál is. Amikor elérték a 70 métert, kiszedték a fúrószárat, és összeragasztották, majd leeresztették ezeket a kék csöveket. Ezek alkotják majd a kút falát.
Utána kevertek egy kevés betont, és a cső mellé öntötték, hogy stabilabb legyen. Az első napra ennyi is volt. A második napon egy kisebb fúróval folytatták a munkát. Közben elkészítették a szűrőt, vagy szitát, ahogy ők fogalmaztak. Kifurkálták a csövet, utána rátekertek valami sűrű szövésű szövetet, majd az egészet körbe is drótozták. Addig mentek lefelé, amíg a homokot kezdett felhozni a víz. Végül 113 méternél álltak meg. Ekkor ismét kihúzták a fúrószárat, utána pedig lenyomták a vékonyabb csövet a vastagon keresztül. Majd megint leeresztették a fúrószárat, ezúttal egy speciális fejjel, és ezúttal nem vizet pumpáltak le rajta, hanem egy hatalmas kompresszorral levegőt. Ezzel tisztították ki a kutat, és egészen addig csinálták, amíg tiszta víz kezdett feljönni. Utána összepakoltak mindent és hazamentek. A búvárszivattyú leeresztése a harmadik napra maradt. Ez lenne a szivattyú, turbina része, ez pedig a motorja. A csövet, illetve a drótkötelet ők hozták, és ott kint a helyszínen szereltek össze mindent. Ekkor már kivittük az agregátort, hogy majd ki tudjuk próbálni, ha kész lesz.
Amikor mindent összeraktak, leeresztettük az egészet egyben. Közben borzasztóan fújt a szél. Ekkor derült ki, hogy a felszín alatt 10 méter mélyen van a vízszint. Szerencsére a pumpát 30 méterre raktuk le. Van egy kapcsolószekrény is a pumpához, de ezzel nem bajlódtak, azt ránk hagyták. Csak direkt rákötöttük az agregátorra, hogy lássuk, hogyan működik. Ahogy bekapcsoltuk, el is indult a víz. Itt felhívták a figyelmünket még egy fontos dologra. Ugyanis nem mindegy, hogy merre forog a motorja a pumpának. Ha felcserélünk két fázist, akkor rossz felé indul el, ez pedig veszélyes. Ilyen, amikor jó felé forog, és így néz ki, amikor fordítva. Vigyázni kell, mert így nagyon gyorsan ki tudja szállítani a földet. Na jó, ez nyilván nem igaz, valójában így néz ki. Sokkal kevesebb vizet pumpál, és rövid időn belül tönkre is megy, szóval ezzel majd vigyázni kell a kapcsolószekrény bekötésénél. Amikor minden kész lett, hazamentek, ahogy mi is. De később visszatértünk, és ráraktunk 2 tűzoltó csatlakozót a kilógó csőre. Valamint a kútra is egy régi traktorgumit. A kapcsoló szekrényről majd a következő videóban lesz szó. A lényeg, hogy sikerült mindent összerakni, és a tűzoltó tömlővel ki is tudtuk próbálni a rendszert.
Ennek a résznek is elérkeztünk a végéhez, és lassan össze is áll a rendszerünk. Külön-külön minden működik, de a következő részben kipróbáljuk egyben az egészet, és utána összeszámoljuk az eddigi költségeket. Addig is osszátok meg minél több emberrel a videót, beszéljetek róla, terjesszétek, hogy minél több emberhez eljusson ez a sorozat. És ami a legfontosabb, iratkozzatok fel a csatornára.